egy hete voltam itt, és teljesen száraz volt. Úgy értem, hogy nem voltak falevelek a talajon. Teljesen más. Köves. Hihetetlen. Egy hét alatt lehullott az összes valami. Itt abból egy hét. Hát de azban úgy hittem, hogy a talajon van nagyon sok. Nem a föld. Tudod, ennek van olyan programja, hogy 2 LED tud égni, vagy 4. És itt fölül szokott égni egy LED, de azt én kikapcsoltam, én csak 2-re állítottam. Ez régi, ez ilyen 2-es. Ja, igen. Ugyanaz. Most nagyon tetszik az a Session, az a kicsi. Ja, igen. Annyira kicsi, hogy ott elszél. Igen, neked elbírja a súlyát a kamera? Igen. Igen? Igen? Lehet, hogy sokkal ez Sokszor. igen? És ha lemegyek veled Hűvösvölgybe, tudod, a villamos végállomás van, onnan már visszatalálsz. Igen. Mert nekem kifele kell menni. Nem probléma? Semmi baj. Ja, jó. De elmegyek veled tudod, a villamos végállomásra. És akkor tudod, ott a sínek mellett lehet végig vissza. Igen. Vagy mutassam az utat? Tudom. Ja, tudod? Igen? Ja, jó. Ezen a héten is voltam. Ja, igen? Semmi baj, nyugodtan. Ja, jó. Mert tudod, nekem anyám az itt lakik Hűvösvölgyben.
nem tudom, hogyha esni fog az eső, akkor lehet, hogy nem kéne mennem, akkor inkább vissza kellene menni a városba. De most fog esni, vagy nem?